Kedves Éva és Artúr, a nálatok tapasztalt történés nehezen szavakba önthető, megfogalmazható, sokszor inkább intenzív érzések, megélések sorozata. Nekem a forrásokban tapasztaltak csak egy része konkrétan felfogható információ. Sokszor a látott vagy általatok átadott útmutatást is inkább érzem, mint értem. Van, hogy azt érzem, az információ átjött és tárolódik a tudatomban, anélkül, hogy felfognám. Majd később egy adott helyzetben, amikor aktuális, vagy amikor kész vagyok rá, hogy elutasítás nélkül megismerjem, aktiválódik. Az első alkalommal, amikor hozzátok mentem, nem tudtam a forrásokról, csak ott derült ki ez a lehetőség, így spontán, kérdés nélkül jártam végig. Ebben az esetben, mivel elképzelésem sem volt, miben lesz részem és mi fog történni, elsősorban maga az élmény fogott meg. Az, hogy mit érzek, látok, ahogy a különböző forrásokba beállok. Kaptam információkat, ezek leginkább általános, a forrásokra jellemző minőségű útmutatások voltak, de összességében az adott időszakra jellemző állapotomra nyújtottak rálátást. Az ezután következő alkalmakkor az esetek nagy részében szintén az adott időszakra jellemző lelki állapotomra, problémáim és feladataim megoldására való rávilágítás volt a kiinduló pont. Ezekben az esetekben a ki nem mondott kérdés talán a hogyan tovább, mi a következő lépés az életemben volt. Konkrét kérdésem egy esetben volt, ekkor az információk is ennek megvilágítására összpontosultak. A konkrét kérdésem valójában két egymással össze nem függő kérdés volt. Az első fizikai szintű problémára néhány mondatos választ kaptam, tanácsot, hogyan kellene szemlélnem az adott problémát, pontosabban hogyan nem kellene működnöm, annak érdekében, hogy előrelépjek. A második kérdés inkább belső, spirituális érdeklődés volt. Az erre kapott szavakkal megfogalmazott válaszok leginkább átérzés, érzés szintjén jutottak el hozzám. Ezek önmagam számára nem megfogalmazható információk voltak, de ezek segítségével változtatni tudtam a gondolkodásmódomon, majd ezután egyfajta szemléletváltás is következett, illetve ez a folyamat azóta is tart. Az élmény minden esetben erős volt, meghatározó és sokszor megdöbbentő. Olyan feladatok, problémák is előkerültek, amikről már rég megfeledkeztem, vagy azt hittem, már megoldottam, túl vagyok rajtuk. A források hatása számomra egyfajta nagyon intenzíven megélt valóság, igazság. Nagyon erős az az érzet, hogy kitisztul előttem a saját valóságom, önmagam látom úgy, ahogy vagyok, és eltűnnek azok a homályos részek, az a fátyol, amivel saját magam elől eltakarom a valóságot. Ez a tisztánlátás a forrásokban való tartózkodáskor a legintenzívebb, de a hatása napokig is eltart. Nem csak a forrásrendszernek van energetikája, hanem a vendégházban való tartózkodás, a légkör, Évával és Artúrral való beszélgetések is egy másfajta megélést adnak, mint a szokásos hétköznapok. Az itt kapott információk és tudás kihat az életemre, állandóan változik a környezetemhez és a belső megéléseimhez való hozzáállásom, konkrét helyzeteket tudok könnyebben megoldani, és az újonnan felbukkanó feladatoknak is könnyebben állok neki. A mindennapi életben felmerülő nehézségek megoldására, enyhítésére, de akár konkrétan energetizálásra vagy hangulatlevításra is a források által energetizált cseppeket, elixír használom. A cseppek hatása hasonló a forrásokban megéltekéhez, egy enyhébb formában és a hétköznapokra vonatkozóan. Tulajdonképpen megtörténik mindez bennem, ami a cseppek nélkül is lenne, tehát mérges vagyok, türelmetlen vagy ideges, de valójában ez úgy játszódik le, hogy érzem a türelmetlenséget, idegességet, ugyanakkor nem érint meg, könnyebben a hatásokon kívül tudok maradni. A hatásuk általánosságban az, hogy felemel, a nézőpontot változtatja meg, és az így tapasztalt átélés minősége változik meg. Segít a megélt tapasztalatok feldolgozásában is. Valahogy úgy tapasztalom, ezek a cseppek a környezete is kihatnak, vagyis a velem kapcsolatos dolgokat sokkal szélesebb körben érintik. Ami bennem kérdés, lezáratlan ügy, arra alkalmat teremt, hogy felszínre kerüljön, megoldódjon, tudatba kerüljön. Az energiacseppek nem csak stresszes, túlhajszolt helyzetben segítenek, nagyon jó meditáció előtt inni, elfogadóbbá és intuitívabbá tesz, de sokszor használtam olyankor is, amikor valamilyen életfeladatom megoldását kerestem.